Sziasztok, én Lászlókin 010 vagyok, és ez itt a Mesterem Szín egy újabb szerver bemutató, vagy talán az első. Itt van velem Badboy 78. És hát Badboy mesél a szerver. Ez egy SkyPP map, úgymond. Igen, elnézést ezért. Teljesen még nincsen befejezve. Itt a diamálles, láthatjátok. Igen, még a szerver nincs befejezve, most építi pár admin staff. Igen, itt a diagatya, a lábszárvédő. Itt mi van? Ezen? Amin állsz. Ja, és itt van a... Igen. Igen, és itt a Véd 4-es. Úgyhogy ezen a szigeten van, a spawntól ezen a kis átjövő hidacskán van. Igen, itt van a... még egy gatya? Ez a gatya? El van írva. Hát, na igen, akkor itt van a dia cipő. Aztán megmutatom a kiteket is. Akkor itt a sapka lesz. Na, igen. Egy úgymond egyszerűbb jumpok. És akkor bemegyünk a spawnra. Bemegyünk a spawnra, itt meg is mutatom nektek a kiteket, a alaprang, amivel feljöttök, azban van benne a kit kezdő. A kit kezdő. Ad egy alap bőrszettet, egy kőkardot, egy íjat, 64 nyilvesszőt, és 32 darab almát. Ez az első. A második az a kaja. Ez ad 2 stack almát, 2 stack steaket. Rendben. Addig a kiteket. Aztán a következő rang a poti. Ad egy gyorsaság 2-t és 2 darab erő 3 percet. A következő az pedig az íjász. 2 ével és A betűvel. Ad egy erő 2-es íjat és 5 stack nyílvesszőt. A következő kit az a zsoldos. Ad egy láncszettet, egy vaskardot és 2 regeneráció szérumot. Következő rang a power. Az egy láncszettet, ja, azt majd elmondjuk a kitek után, az ad egy vaskardot, élesség 1-eset és egy láncszettet. A kit Iron Man. Várjál, Iron. Iron Man. Aha, ad egy fél diaszettet kivétel dia mellese, és egy ilyen 4-es vaskardot az Iron Man. Aki tank, egy gyémántkart, él 2, és diamelles meg vasszett. A következő kit az egy best ad egy full Véd 2-es diamellest, egy súlyt 3, él 3 szír 2-es kardot és 3 OP-t. Aztán a kit full az ad egy
sújtott él 5 fakardot, amiben egy durability van. A kit OP alma ad 5 OP almát, a kit ultra ad 10 simát, egy erő 2-t és egy ilyen 4 diakardot. Az ultra plusz ad egy full véd 3-at, ad van 4 sima aranyalmat, 8 OP és egy él 5-ös kardot. A következő utolsó két rang, vagy kit az a fullos, ad egy full V4 tör 3-at, egy él 5 szikra 2, 40 OP-t, 2 erő 2-t, egy speed 2-t. Aztán az utolsó pedig a hadúr. Az ad egy ugyanolyan, mint a mesterem színvon, egy vaskard és egy sima vasszettet. És akkor Bad Boy el is mondja a rangokat. Igen, az a... Igen. Igen, gyorsan körbe repülök még utolsónak, úgyhogy szerintem körbe repülök, és akkor innentől lesz, ja igen, mondjad nyugodtan. Igen, és ha szeretnétek velem találkozni, akkor itt megtaláltok, azért sokszor fenn leszek. Úgyhogy, ha tetszik nektek ez a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra. Ja, meg még vannak eventek is, ez a jó kis szivárványos szerűség. Na mindegy, úgyhogy körberepülve még fel lesz gyorsítva zenével. Úgyhogy, ha tetszik nektek ez a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra. Itt volt velem Bad Boy 78. Sziasztok!